Ne közelíts, mert szavamra megölöm magam! Menj el! Nem bántalak. Nyugodj meg! Ne tégy ostobaságot! Tedd azt le! Nem teszem! Vissza! Ürremasszony, add ide, jó? A kezedet már meg is vágta. Hadd kötözzem be, jó? Egyre jobban vérzel. Kérlek, add ide. Új hírt hoztam. A bába meg fog vizsgálni téged. Azt nem! Tudom, mit akar! Hogy elvetéljek! Most már tényleg elég legyen. Mindenben csak rémeket látsz. Ide jön, megvizsgál és elmegy. Nigár asszony, maradj addig vele. Ne, csak üljünk le. Gyere. Gyere. Gyere.